5 dolog, amit a Spyro 4-be szeretnénk látni. Itt van Canadian Guy A-nek a videója, ez a címe. 5 új feature Spyro 4-be, amit ő szívesen látna. Erre én nagyon kíváncsi vagyok, mi az az 5. Én már mondok egyet, kettőt, azt mondja, hogy legyenek az elementál lehelletek, legyenek skinek, meg játszható karakterek. Nekem ez a 3 jutott eszembe. Meglátjuk, hogy milyen 5-re gondol. Remélhetőleg ilyen a Spyro 4. Spyro Reignited was a great example of doing a remake justice. Reignited az nagyon király volt. Most of the time and making it great for modern consoles. Az irányítás szuper volt. Trilogy was a textbook remake. Spyro Reignited trilogy went a bit further and made it a lot more stylized. Reignited egy kicsivel tovább haladt, mint az Insane, ez igaz. De jött a Crash 4. They added things to the franchise that have never been seen before. Hozzáadtak új dolgokat, amiket még nem tapasztaltak a Crash játékosok. Using the same idea of blueprints of building Crash Bandicoot 4, I want to talk about 5 more things that I love to see volt in Spyro 4. Volt már korábbi videó is erről, hogy 5 dolog, ez meg a 5 további? Number 1. Nézzük az egyes számú. Nehézségi szinten. Did you know? Erre nem gondoltam. Eredetileg volt. Data miners found remnants of a system set up for there to be varying difficulties for Spyro. In the original Spyro 3, there is a difficulty variance that kicks in depending on how well you're doing. Az eredeti Spyro 3-ban a PS1-en is volt nehézségi szint. Nem azt mondja, hogy a PC és Reignited-nél találtak ilyen adatokat. It checks how many times you've died or if you've been 100%ing the game. If you were not doing well, the game would get easier as you went on. If you were completely and utterly acing the game, it would get harder. This is why Spike, arguably the hardest boss in the original trilogy, was so difficult for those who were crushing the game. But in Spyro 3 Reignited, this system was not implemented at all, and the Spyro 3-ba Reignitedbe azt nem tették. Possible. This is why Spike and all the other bosses in Spyro 3 Reignited are basically a joke. While I do think that maybe the original difficulty selection may have enabled the Spike of our childhood nightmares, I overall really love the idea of a difficulty selection for the Spyro franchise. Depending if you want limited or unlimited lives, I think choosing how hard Spyro can be would be a great way to approach this difficulty curve, so that people of all ages can either glide right through the game and enjoy themselves and look at all the pretty colors, or face a little bit of a hard challenge. Ezzel teljesen egyetértek. Nem is tudtam így a hátteréről ennek. Only one critter on each level for Sparks to get its health back. Perhaps enemies would need to take more than just one hit to die. Több mint egy találat az ellenfeleken. Több ellenfél. There is a whole number of things that could be done to make Spyro a bit harder. But let's not make it as hard as Crash Bandicoot. Ja, de ne legyen olyan nehéz, mint a Crash 4. Especially for Spyro standards. Oké, ez jó volt. Hát ez egy új volt, de attól még hátra benne lesznek az én tippjeim. Ne? Második. Új módok a platformerkedéshez. Oké, tehát a Crash 4 hozzáadta a falonfutást. Other games have done these elements for a long time, but nonetheless, games should take ideas from others and include it in their own games if it improves the game overall. So who cares if we all know that the rail grinding is literally from Sonic the Hedgehog? So what mechanic... Ja, igen, a Crash 4-ben az a Sonicból érkezhetett. Nem tudom, hogy melyik játékban volt először az a sínen csúszás, de akkor ilyen új módok jöhetnek a Spyro-ba is, mint például. Well, first off, I think a mechanic from Breath of the Wild would do great. I think the rising hot air to raise Spyro while he is gliding is a great idea. Ja, ez jó ötlet. The sparkle tornadoes that Spyro can hop ja, mint ezek a kis tornádok. Making a long distance glide by pre-planning beforehand that you're going to need some extra lift. Spyro turns a few things on fire, climbs to a spot that he needs to, and spots that may have been unreachable can now be reached by using the heat to create a draft and get lift. Another cool idea would be if Spyro could dash or dive in mid-air to make traversing that much more fun and get a little bit more out of your glide.
To make some jumps more death-defying, Spyro should also be able to land on an edge and catch himself with his paws. Az elkapás, ez igen, néha ez igen, hogy ott van egy platform széléhez, aztán csak leesik. Az ilyen felkapaszkodás, vagy mit mondotta. Ez jó. That makes the player think that they're not going to make it, and at the very last second, Spyro grabs the lip of the edge. A Legend of Spyro-ban aztán volt ilyen kapaszkodós, ha jól emlékszem. Grabbing the edge would just make those stupid moments make the player feel, well, less stupid. Aha. Jó, hát ez a 2-es számú, ez sokkal tágabb volt, nem volt olyan kidolgozott, mint az 1-es. Nézzük a 3-ast. Dragons and more. Sárkányok és további dolgok, na nézzük, várjál csak. Ja tényleg, ott most mondja, hogy tényleg valóban volt egy korábbi videó, na mindegy, én most láttam ezt az újat. A sárkányokkal én is így vagyok, a Spyro 1-es sárkányok nagyon királyak. I think that there should be more than just dragons as collectibles. I think something that would give more color to each of the worlds would be that after you save the dragons of that said world, one or two of them would fly to a different part of the map. When you return to that part, they would have a mini game that rewards you with yet another. Na ez egy jó, ezt olvastátok, tehát hogyha feloldunk egy sárkányt, akkor ő tovább repül, és akkor mehetünk egy kihívásért hozzá. For example, if you save a farmer dragon, after the level is complete, you get access to a mini game that has you helping the farmer with either his animals or utána meg segítsünk az állataival később. Ez jó, ez amúgy jó. Élőbbé teszi a pályákat. Hoppá, feloldható skinek, az is, azt mondtam a 3-ban ott volt, hogy a skinek jöhetnek. And of course, contributing to 100%ing the game. They would be the side mission of collectibles, so to speak. Ilyen mellékküldetések. I think this would be a good way for dragons to be more involved in the worlds that they are trapped in. But I also think that other NPCs should be in the world that also interact with the dragon. Something that's a combination of Spyro 1 and Spyro 2. Spyro 1 és 2-nek a kombináció, mert a Spyro 2 jól csinálta azokat a pályákat. Nézzük a 4-es számút. New challenge levels. Új kihívás pályák. They are fun and very simple. Destroy all the objectives in a certain amount of time. Egyszerű, nagyszerű. But I think it's about time, I didn't mean to make that a Crash 4 pun, to explore other options when it comes to these types of levels. Ja, de másfajták, mert eddig mindig ezek a... challenge level can be done for Spyro. Az ilyen kihívás pályák mindig az ilyen repülések. Typical flight level. Then maybe the second one is a supercharged level. Supercharged pálya. Jönnek az ellenfelek, túl kell élned, legyőzni őket. Egyetértek. Tehát lehet repüléspálya is, de legyen más kihíváspálya is. Ez jó gondolat amúgy. 5-ös utolsó számú. Ismerős arcok. Ja, amúgy jó lehet. Spyro 4. Spyro 3 had a feature that a lot of people really enjoyed. Multiple playable characters. Igen, játszható karakterek. This brought a break to the Spyro gameplay and explored more aspects of different and unique characters. Even Crash Bandicoot 4, it's about time. Már a Crash 4 is hozta őket, így van. Cortex, and even Dingodile levels. But here is an idea. What if we could use this feature as a way to bring in more people to try the franchise and honor the past that Spyro had? Imagine one of the playable characters literally being possibly a Skylander. Egy Skylander! Én már ezt mondtam, a Wumpa League-ben lesznek Skylanderök, de nem biztos, csak úgy egy ötlet. Az komoly lenne. Pont játszottam azokkal a Skylanderökkel, amiket mutatott. Them asking if they had met before and that Spyro seemed familiar. On top of that, we could even go one step further. We could literally have Crash Bandicoot as an alternate. Now, Crash Bandicoot karakterként a Spyro-ba. Like Crash Bandicoot or even Insane, where it's a lot more linear. Maybe we could do a callback to the Thumpin' Wumpin' Islands. Ja, van még Skylander-ös. With a couple of open vagy a world Twinsenit is levels. nyitott pályák. Show up and whatever forces they have to deal with. Az nagyon komoly lenne. Egy crossover végre. And a like before, CTR-on more kívül. funny quips and comments can be made between Crash and Cortex. Overall, I think it would be a fun way to market all games, that all franchises that both Crash and Spyro have been a part of. Igen, akkor mind a három játék. I think it'd be super awesome. And those are 5 more suggestions for Spyro 4. Which one did you like? And is there a feature that I didn't mention that you would love to see? Comment below.
Tehát az a 3 játék most tényleg az Activisionnek a nagy ágyúi, ami az ilyen ügyességi játékokat jelenti. Skylanders, Crash és Spyro, azok egybe, az komoly lenne. Na, remélem tetszett nektek az a videó, nézzétek meg az eredetit és lájkoljátok, aztán találkozunk legközelebb. Sziasztok!